Ja, nem mondod csak. Mondod, hogy téged akkor ki oda, hogy menj oda. Nem, az más. Akit én hoztam ide ki azután. Ja. Volt egy párszor nálam ottan, biztos láttad. Hát tudom én, biztos gondolom én. Ha volt a Krinuba is voltam vele egy párszor. Igen. Na, majdnem. Na, azt is. Mi? Aztán elment az esze. Nézd. Hol hagyta a nője, vagy? Ám az mi valami problémái voltak. Kapta, játszódott egy csomót a pénzét, elbaszta, kijött egy csomó pénzt, a játékból berakta az öteket. Hát biztos megmondtam olyat, s felhoztam. Aztán ott Hasonlott a cserheknek. hát hittem, bazd meg. Aztán itt jártunk még most is, hogy a papírokat a faszamba, mert hazaküldték. Minden. Hogy épp hullám. A másik, amelyik megkapta, az most volt ott, még ott van Romániában. Nem tudott itten jönni. Aztán most holnap jön vissza, volt a tegnap előtt anyámnál volt nekem valamiket. Mert anyám elkezdett kötni a párkáról, ilyen... Másképp jól vagy, nem? De nincs semmit rá. Ahol még olyan kizott el, vagy mindjárt 90 valamennyi. Hát igen. Akkor a hasam van szóval. De 100 kilót is Ó, egyébként. Miért a múlva? azt mondtad, hogy 100 kilót vett venni, fix 100 kilót. Aztán addig még van egy kicsit. De nem tudom hozni, nem 90 valamennyi, 90. Na mostan lesz mindjárt orvosi vizsgálni,